Gárdonyi Géza a csinege. Egyszer nagy hideg volt, az ablakot jégvirágok nőtték be. Az emberek bundában mentek ki a szobából, a fülükre ráhúzták a sapkát, s kék orral, s könnyező szemmel tértek vissza. Azt mondták, hogy soha mióta élnek, ilyen hideg nem volt. Juliska rálehelt az ablakra, a jégvirágok megolvadtak egy helyen a leheletétől, és kerek tisztaság támadottan. Juliska kinézett azon a kertbe. Mit látott? Hóval prémezett fákat és fehérséget mindenütt. Az ablaktól néhány lépésnyire volt egy almafa. Annak az egyik ágán egy madárka ült. Picin lába belesütt az ágon a fehérlő hóba. Szomorúan csipegett. Egyszer csak leunta a szemét. A feje aláhanyatlott. A következő pillanatban lehullott az ágról, és beleesett a hóba. A hátára esett. A lába az ég felé. Ott is maradt mozdulatlanul. Istenem! Kiáltott fel Juliska. Meghalt! Ki halt meg? Kérdezte Mariska. A kismadár, megfagyott szegény. Azzal kendőt kapott a vállára, és kifutott. Fölvette a kismadarat, és bevitte a szobába. Ott addig-addig melegették, még nem egyszer csak felemelte a fejét. Egy darabig bágyattan nézett Juliskára, aztán felröppent. Rászállott a sifonér tetejére, és onnan pislogott szét a szobában. A lányok nevettek és tapsoltak, hogy így visszanyerte a véletét a madárka. Előhoztak egy üres kalitkát a kamarából, és hívogatták bele. Gyere bele, kismadár! Ez lesz a te házad, adunk neked kendermagot, friss vizet. Olyan jó dolgod lesz, mint nyáron volt. A madárka azonban nem értette a hívogató szót, rémülten kerengett ide-oda a szobában. Olykor nekirepült az ablaknak, és nagyon dobbantott rajta. Mindenképpen ki akart menni vissza a tél rideg havas világába. Végre megfogták és betették a kalitkába. Hogy vergődött a kis bolondos színege? Mindenképpen ki akart szabadulni. Aztán mikor látta, hogy a leányok elvonultak a szoba túlsó sarkába, megállott, a mellé pihegett, nagy ijedelem volt szegény. Hanem azután, mikor észrevette, hogy nem bántja senki, leugrott. A kándermagos vájúhoz, és evett szegényke, és ivott rá nagyokat. Néhány nap múlva megszelídült, nem vette többé a szárnyaival a kalitka drótjait. Jól esett neki a meleg szoba, meg a jó ételital. Egyszer mi nem jutott eszébe? Felült a legfelső ülőkére, és nótára gyújtott. A lányok örvendezve állották körül. Dalolj, dalolj, aranyos színege! És a madár dalolt, félig leunt szemmel boldogan. Vajon miről dalolt? Talán a tavaszról? Talán a napsugárról? Talán az ibolyáról? Talán egy másik kis színegéről, aki azóta megfagyott? Az egész telet ott töltötte a kismadár, jó kedve volt, meg is hízott. A tolla élénkebb színben ragyogott, mint mikor oda került. Aztán jött a tavasz. A mezőn kizöldült a fű, meleg napsugár szállott a végből. Az almafa virágzott, s külön csicseregtek a fecskék. A cinege kidugta a fejét a drótokon, és szomorúan nézett ki az ablak üvegén át a szabadba. Nem dalolt többé, csak ült elgondolkozva, szótlanul. Most már eresszük el, szólt Juliska. Látom, hogy kívánkozik. Jaj, ne eresszük el felett, Mariska, ki énekel akkor neked? Elnyed a szívtelen, szólt Juliska. Hát te csak arra gondolsz, hogy énekeljen neked,
Nem látod, hogy ő szegény, milyen szomorú? Ez nem sárga-fekete kanári, nem rabnak született madár. Ez a szabadság madara, börtön neki a kalitka. Meghalna bánatában, ha zárva hagynánk. Hát jó szót, Mariska, elettük szabadon. De mikor a kis cinege kiröpült, és eltűnt a fák rongjai között, Mariska mégis sírva fakadt. És hát Juliska is törölgette a szemét. Isten áldjon, kismadár, mondogatták a kendővel integetve. Isten áldjon, mondotta Mariska, soha sem hallom többé a te szép éneklésedet. Másnap, ahogy ott ültek a szobában, az ablakon át beszálló napfényben, egyszer csak egy ismerős madárdal hangzik az ablakon át. Ott volt a kis cinege, ült a palackfán, énekelt Mariskának meg Juliskának.